Sziasztok, itt vagyunk Sartiban, a Hanna House-ban. Van itt velem egy Axel. Sziasztok! Mi újság van? Mesélj, beszélgessünk egy kicsit, nem is olyan sokára fel fogsz lépni nálunk a Szófia rendezvényhajón. És arra gondoltam, hogy előtte beszélgetünk egy picit, mint azt, ahogyan szoktuk csinálni a sztár vendégeinkkel, amikor fellép nálunk valaki. Legutóbb P. Junior volt itt tőle, és megkérdeztem, hogy hogyan került ő ide Sartira. Te hogyan kerültél ide Sartira? Nagyon szépen köszönjük, hogy megjött a jégkása, meg a kóla. A jégkásádban kezdettél cipurót? Nem, ebben nincsen cipuró. Hát most mindenkinek a cipurót jégkásával. Okay, nagyon finom. Azért van rajta a napszemüveg, mert én is azt ittam tegnap. És korábban felkaptam meg. Csak kompenzálom. Szóval, mesélj, hogy kerültél Sartira, mikor jöttél ide először, hogy voltál itt nyaralni, stb. Mit sem sejtve sétálgattam Debrecen utcáin, a szegecses bőrövemben, amikor is szembe jött velem Pufi. És azt mondta nekem, de várjál, nem úgy, eleve, hogy kerültél a bőröveddel együtt, hogy kerültél Sartira, és mikor? Tehát, hogy én arra gondolok, hogy mikor voltál először Sartin? Évekkel ezelőtt voltam Sartin. Igazából ezt a kerozin partibusz, a kerozin buli repcsit már nagyon régóta csináljuk, a kerozin fennállása óta valójában, több 16 éve, különböző utazási irodákkal, különböző módon, busszal, repülővel, mindig jöttünk Görögországba, mindig ide hoztuk ezt a rendezvényt, úgymond. Volt a partibusz, volt a buli repcsi, és azt hiszem 10 akárhány évvel ezelőtt már Sartin kötöttünk ki először, de akkor még nem Arnoldék voltak a vendéglátóink, és nem a Hanna House-ban voltunk, hanem valami sokkal gázabb helyen, amit senkinek nem ajánlok. Mindenképpen ide gyertek, hogyha jöttök, és valóban az történt tavaly nyáron, hogy sétálok ott talán a Kálvin tér környékén, amikor is szembe jön velem Pufi. Azt tudni kell, hogy mi már voltunk itt igazából olyan 4-5 évvel ezelőtt, szintén egy kerozin partibuszon, sőt forgattunk is, a Többet sosem iszom című dalra egy ilyen hevenyészet videóklipet, akkor is nagyon másnaposak voltak a többiek, én persze nyilván. És sikerült összehoznunk egy ilyen fél óra volt Arnold barátunkkal egy videóklipet, amit meg lehet tekinteni a YouTube-on is. Így aztán, miután 5 éve már jártam itt, és pontosan Arnoldékkal is találkoztunk, és dolgoztunk együtt, de tavaly meginvitáltál minket Sartira Arnoldékhoz. Így van. Így aztán összeállt nekem a kép, hogy miről van szó, és kiderült, hogy róluk beszélsz, akiknél már voltunk igazából annak idején. Így aztán gyorsan levenítettük a kapcsolatot, és újra itt vagyunk, ugyanúgy, ahogy tavaly is itt voltunk. Na, sikerült-e betartani azt a szabályt, amit ugye 4-5 évvel ezelőtt megfogadtatok, és még képet is forgattatok róla? Az első mondat többet sosem nem, a másodikat igen. Na, még pedig. Kevesebbet pláne. Mesélj akkor most nekem egy kicsit arról, Axi, hogy hogyan kezdődött nálad ez az egész kerozinos díj. Azt tudom, hogy volt egy hangstúdiótok valahol Debrecenben, az egyik mozi hátuljában. Nem is hangstúdió volt, hanem egy filmszinkron stúdió volt. Szinkron stúdió, tényleg? Igen, ott rengeteg filmet csináltunk, igazából olyan gimi után ott dolgoztam, magyar szövegeket írtam, illetve volt már végül, hogy szinkront rendeztem, szinkron hang is voltam, tehát a szinkronizálásnak minden egyes fázisát megtanultam. És mikor volt ez? Hány éve? Hát ez ilyen 98-tól kezdve olyan 2000. Akkor élesebb leszű nézőink kiszámolhatják, hogy nagyjából hány éves az Axel, igen? Nem, mert össze-vissza beszéltem. Akkor jó, de nem baj. 98-tól, 93-tól kezdve, és én valamikor... Ezért mondom azt, hogy az élesebbre születtem. Akkor tehát érettségiztem 93 körül, tehát hogyha bárki ki akarja számolni, hogy hány éves vagyok, akkor segítek, 18. 18 plusz áfa. Plusz áfa. Görög áfa vagy magyar? Hát a magyar még mindig veri a görögöt, bármennyire lázadoznak a görögök, ahogy mondtam. Szóval, kerozin megalakulás, mesélj erről, mesélj. Na, megalakult a kerozin annak idején Overdrive néven igazából, Overdrive-vel is túlvezérlés. Ezt aztán gyorsan el is hagytuk, mert akkor láttuk elég, hogy Overdrive, így egy diszkó oldalán, így fonetikusan magyarul, akkor azt mondtam, hogy ez nem biztos, hogy a legmegfelelőbb név, mert nem tudják az emberek se kimondani, se leírni. És volt nekem egy kedvenc csapatom annak idején kölyökkoromban a Halloween, és ott volt egy tök az O betűn, és amikor eszembe jutott ez olyat szerettem volna, ami minden nyelven egy. Tehát olyan kifejezést névnek. A kerozin erre tökéletesen bevált, és az O betűre nagyon szép disznófejet lehetett rajzolni, így aztán megvolt gyorsan az image, meg a név is. Akkor most van egy rossz hírem számodra, a kerozin japánul Hayomacha,
úgyhogy az most Ott is volt egy óbetű pont közé? Volt közé, de igen. Bár lehet, hogy az óbetűt kockának írják. Kockának írják az óbetűt. Vagy éppen egy sárkány. Szóval ez alatt az idő alatt eltelt azért egy jó pár év, megszületett meg annyi sláger tőletek, amit ugye Moszkó barátunkkal együtt követetek el. Két tagú volt mindig is a Kerozin egyébként? Dehogy is, 98-tól indult a duo formáció, igazából mi technopánkoknak hívtuk magunkat, hiszen rockot nem lehetett akkoriban kiadni, mindenképpen ötvözni kellett a rockos, márkokos ötleteket, az akkori legaktuálisabb diszkó hangzásokkal, rendekkel, úgyhogy Run DMC, Scooter, mindenféle olyan dolog bejátszottak, amit a diszkókban bejátszottak, és 2003 környékén, 2002-től már elkezdődtek a törekvések az élő koncertekre, akkor már játszottunk a Sziget Fesztiválon, mindenféle nagyobb fesztiválon. Úgyhogy már több mint 10 éve igazából élő koncerteket is csinálunk, természetesen az élő koncertcsapat az nem két tagú, mert lehetetlen lenne a Sinkaldokbalnál végigedővel két hangszerenek vagy két embernek eljátszani a dolgokat, méghozzá nem bohócok lennénk akkor is. Így aztán kiegészültünk gitárossal, basszusgitárossal, dobossal, sőt történt egy csomó változás is az együttesben. Azt szoktam mondani, hogy lassan már többen megfordultak a Kerozinban, mint a barátok közben egyébként az elmúlt évek alatt. Miután a tegnap duó formációból igazából egyedül maradtam, onnantól kezdve én zenészekkel kellett, hogy körülvegyem magad is mindenféle háttérzenésszel, különböző csapattanok voltak különböző formációkban. Így el is készült kb. 4 verzióban a Kerozin Tartály album, ez egy rock best of album, ami végre most már a végleges formáját öltötte. Igaz, már nagyon régen ígérem, most találtam nemrég egy riportot az interneten, pontosan 2004-ben volt, hogy hamarosan jön a Kerozin Tartály album, és csodája 2015-ben valóban hamarosan, még mindig ezt mondom, hogy jön a Kerozin Tartály album. Neked meg a kedvenc Kerozin dalod, amelyiket még nem unsz annyira, hogy napjában vagy hetente, hétvégenként 86-szor előadsz, vagy te kedvenc dalod. Én nekem mindegyik a kedvenc dalom. Jaj, nem már tudtam, hogy ilyen szarválasztok. Azt szeretem a legjobban, amit a közönség is szeret. Aha, igen, és nem a pénzért csinálod, hanem a tapsért, tudom. Egyértelmű, de van, amit még mindig megbírok hallgatni. Na, ezt főleg az új albumról, mivel itt átlettek hangszerelve a dalok, teljesen más zenei közegbe kerültek, teljesen más értelmet nyertek így zeneileg a dalok. Úgyhogy az új lemeznek szinte bármikor meg tudom hallgatni, hiszen a Kismalasztól kezdve Nelly, az Elefánt, meg az összes sláger, Kerozin rögzítőt ott van rajta, most már új köntösben, tehát már fel van frissítve. Azt azért én tudom rólad, hogy nagyon-nagyon szereted a rockzenét, ugye édesapád által is gyerekkorodban nagyon-nagyon rádragadt, ami nagyon helyes, tehát ez egy nagyon jó dolog. És azt is tudom rólad, hogy voltál már itt a hajón, tehát léptél már itt föl a Szófia rendezvényhajón. Igen, nem is egyszer, sőt idén is többször. Idén is többször. Szeretek itt hazajárni. Hazajárni. Mennyivel másabb az itteni magyar közönség, mint az otthoni magyar közönség? Mennyivel másabb itt egy hajón fellépni egy buliban, kvázi diszkóban, mint otthon fellépni egy klubban, egy akármilyen bármelyik klubban? Hát rendkívül sok különbség van. Otthon egy diszkóban pálinkát iszol, és nem mozog a talaj. Itt ciporót iszol, és mozog. A múltkor ilyen 2 méteres hullámok voltak. Már eleve a ciporótól rosszul lettem volna, meg az ugrálást a buli közben, de utána jöttek még a hullámok, úgyhogy majdnem ugyanúgy szálltam le, mint a többet sosem iszom többen a hajóról. Előfordul ilyen a tengeren, de hát egy kalózképző szakmát végzünk már nagyon régóta. Így van. Valójában a közönség többnyire magyarok vannak érdekes módon a hajón is, bár néha mindenféle náció besikerülhet, ettől függetlenül a közönség 80-90%-a inkább magyarok teszik ki. Így aztán maximum annyiban különbözik az otthoni közönségtől az itteni közönség, hogy itt jobban elengedik magukat, több ciporót isznak, és egy hajón vagyunk. Tehát itt nincs menekvés. Hogyha a kikötőből elindultunk, akkor ott bulizni kell 9 órát, vagy 9-10-kor indul a hajó? 9-kor. 9-kor elindulunk, éjfélkor visszajövünk, ott 3 óra tömény-bulizás van, kötelező jelleggel. Így van. Egyébként azt így elárulom így nektek, nézőknek, meg akkor neked is, Axel, már így utólag, hogy akkor, amit te azt mondod, hogy 2 méteres hullámok voltak, az alig volt egy fél méteres hullámzás, csak úgy, hogy tudod, hogy miről van szó. Inkább voltál részeg, mint hogy nagy hullámok voltak, de ha ez neked így könnyebb, de én a hanghullámokat hozzávettem ahhoz. Ja, hogy azokat is hozzászámolom. Bocsánat, akkor igen, akkor voltak nagy hullámok is. Meg ugyebár mindig érdekesebben kell előadni a történetet. A művészet azért van, hogy megszépítse a valóságot, a riportok pedig azért vannak, hogy kedvére hazudjon az ember. Gondol csak a politikusokra. Az igaz. Ahhoz képest, hogy az én 2 méteres hullámunk csak fél méter volt,
Az igaz. Ma este fel fogsz lépni ugyanígy a hajón, a Sofia rendezvényhajón. Milyen dalokat hallhatunk tőled, mármint hogy melyik hangszerelésű dalokat hallhatjuk? Az új album, ami ugye 2004 óta már új album és jelen van, vagy pedig a régi klasszikus felállás? Nincs eleme, most már készen 11 év után, viszont nem lenne értelme rockverziókat játszani, főleg együttes nélkül. Az nem lenne hiteles, ugye bárhogy most egy dobbal, basszusgitárral, gitárral, rockban megszponszerelt dalok szólalnak meg, és én arra énekelek élőben. Így aztán maradunk a régi retro bulinál, úgyhogy retro verzióban fognak elhangozni a dalok, ugyanúgy, ahogy annak idején a diszkóban dübörögtek, Nári az elefánt, Kismala, stb. Lesz halálomára, és lesz mindenféle olyan örökzöld, ami annak idején a diszkóban dübörgött, sőt a mai napig a diszkók csúcspontján legtöbb diszkóban bekezdve dicső. Van nekem, szándékosan a végére hagytam a kérdést, illetve hát magát a témát. Hogyan jött a Welcome to Sarti? Erről mesélj egy kicsit nekem. Hát a Welcome to Sarti egy nagyon érdekes történet. HP felhívott, hogy szeretném, hogyha felénekelném az egyik dalukra erre a... Csak hogy tudjátok, HP a Scooter frontemberre, tudjátok, ez az amatőr német banda, igen? Igen, mondtam, hogy én nem nagyon szeretném vállalni, azt mondta, hogy de Pufi is benne van a projektben, és mindenképpen jó lenne, hogyha együttműködnénk, és így jött össze végül is a Scooter, Axel, a Welcome to Sarti projekt. Leültünk, hogy beszélgetünk legalább 2-3 mondatot komolyan, nem fog sikerülni. Nem, konkrétan megjelent az új Scooter lemez, ezen van a, mi ez? Can't Stop the Hardcore című lata. És Arnold barátom azt mondta, hogy olyan jó lenne valami Sarti induló, vagy valamilyen Hanna House-os, vagy Sofia hajós. És mondom, hogy hát most jelent meg az új Scooter-dal. Maximum írunk rá egy másik szöveget. Ez is történt, körülbelül 5 perc alatt írtunk rá hogy van Everybody Everywhere, you can't stop the hardcore helyett Everybody Everywhere, welcome to Sarti. Így aztán elkészült a nagy mű, és azóta hallható a hajón, elinduláskor, majd kikötéskor, úgyhogy mindenki tanulja meg, lehet, hogy még bele is fogunk hallgatni hamarosan. Így is van. Axel, köszönöm szépen a beszélgetést, este találkozunk, és nem tudom, hogy köszönjek el tőled, hogy szóljon tovább a rock and roll, vagy szóljon tovább a punk rock, vagy hogy is mondtad? Techno-punk? Teljesen mindegy. The party goes on. Welcome to Sarti. Yeah.